leltári munka van mögött. Budapestről sikerült sokszor a Széchenyi Könyvtárból, a Színháztörténeti Intézetből kérni különböző anyagokat, néha több-kevesebb viszontagság árán, de megkaptuk ezeket. Tehát végülis a szakmai alapot ez képviseli, hogy minden egyes leírás korhű legyen, és amennyire lehet hiteles. Nyilvánvaló lesznek és vannak töredékes leírások, amelyeket ki kell egészíteni az adott korszak stílusának megfelelően. Elsőként reneszánsz táncokkal kezdtük. Nekem nagy szerelmem a reneszánsz maga, mint műfaj, és ennek nyomán az általam verbuvált társaság is nagyjából reneszánsz érdeklődésű volt, illetve hát fordítva úgy próbáltam társaságot szervezni magam köré táncosokból, akiket mindez érdekelt. Először gépzenei anyagra dolgoztunk, tehát lemezfelvételekről megtalálható érdekesebb zenei anyagot próbáltunk felhasználni, lépő és ugró táncokat. Mindegyik táncból egy bizonyos részt a tortából már feldolgoztunk, de a táncokat teljes mértékben, egy-egy korszak összes táncát valószínűleg 2 emberöltő alatt sem lehetne feldolgozni, úgyhogy ezeket a táncokat folyamatosan az megadott stílusokon belül próbáljuk fejleszteni. Újabb és újabb táncokat, leírásokat kerítünk elő.